Sziasztok kedves nézőim, üdv újra nálam! A mai alkalommal a Lenovo M10 Plus harmadik generációs tabletjét fogom nektek bemutatni, kicsomagolni. Nézzük meg egy kicsit, hogy mit találunk a dobozban. Hogy itt kihúzzuk a dobozkát, akkor láthatjuk, hogy egyből a tablet tárul elénk, ami egy ilyen fólia borítással van befedve, amit mindjárt ki is fogok nektek mutatni, de előtte nézzük meg, hogy milyen tartozékokat adnak hozzá gyárilag. A jobb oldali fakban fogunk találni egy töltőfejet, ami 10 wattos. Egyébként ettől többet tud a tablet, pontosabban 20 watttal tudjuk tölteni, viszont az is jó, hogy adtak hozzá egyáltalán valamit, de mostában ezeket ki szokták spórolni. Van még egy kábelünk, aminek az egyik vége Type-C, a másik pedig USB, illetve a baloldali fakban találunk még némi papírmunka mellett egy SIM-tűt. Ez az LTS modell, egy SIM-kártyát is lehet bele tenni, ez nekem azért fontos, mert így mobil internetet is tudjuk használni, útközben ez azért elég nagy előnyt tud jelenteni, hogyha valahova utazunk, úgyhogy nektek is ezt javaslom abban az esetben, hogyha szeretnétek vele mászkálni, illetve utazni, akkor lesz mobil internetetek. Na de nézzük meg akkor a tabletet, bontsuk ki a fóliából. Egyébként Android 12 van rajta, és ígéret van arra, hogy 2023-ban megérkezik rá az Android 13. Na de nézzük, hogy hogyan néz ki a tabletünk. Hogyha lehúzzuk ezt a fóliát, akkor láthatjátok, hogy nagy részt alumínium borítás kapott, ami teljesen kellemes, illetve azt is láthatjuk, hogy a tetején ez a felső csík, ez műanyag, ilyen puha tapintású, és egy Lenovo címkénk van, meg a hátlapin 8 megapixeles autofókuszos kameránk. Na de erre majd visszatérünk a specifikációknál. Itt az tetején láthatjátok a SIM tárcát, ahova tudjátok tenni a microSD kártyát, illetve a SIM kártyátokat, illetve a két oldalán két hangszórót találunk, a másik két oldalán szintén még két hangszórót, összesen 4 darabunk van. Van még egy Type-C csatlakozónk és egy 3,5 mm-es jack csatlakozónk, illetve egy hangerő szabályzó gombunk is, úgyhogy nem kell nélkülöznünk semmit a tabletem. Teljesen patent a történet, és akkor nézzünk egy első indítást, aminél látunk majd egy Lenovo boot képernyőt, aminél szintén lesz egy vágás, és már a rendszert fogom nektek bemutatni. Egy teljesen stock Androidot képzeljétek el, egyébként tele van telepítve az összes Google-s alkalmazással, amit egyébként el tudtok távolítani, hogyha nincsen rá szükségetek, én is így tettem. És akkor itt most már alkalmazásokon fogom nektek bemutatni, hogy hogyan működik a tablet. Nézzük meg a Netflixet, ugye a videó streamelést azt 1080p-ben tudjátok majd itt élvezni. Ugye 2K-snak mondja a gyártó a kijelzőt, ez 1200p-nek felel meg, viszont itt 1080p tudtok használni. HDR támogatásunk nincsen, viszont IPS kijelzőnk van, úgyhogy a színek, és úgy egyébként is azt mondom, hogy teljesen rendben van, jó fényerőnk van, 400 nitet tud a kijelző, ami egyébként szerintem nagyon nagy előny a többi tablethez képest, ugyanis még rengeteg TFT panel van még mindig a piacon, ez viszont már egy jó kis IPS kijelző, ennek jó a betekintési szöge. Itt láthatjátok, hogy gyorsan bufferel, tehát gyakorlatilag azonnal történik, pöccölöf viszi a videókat, úgyhogy teljesen hibátlan, és élvezet rajta fogyasztani a tartalmat, és itt a menüt is azért viszonylag jól tudja gördíteni. Na de nézzünk meg akkor, hogy milyen alkalmazásokat tudunk még pörgetni rajta. Természetesen rengeteget, én csak néhányat fogok nektek megmutatni. Egyébként tudtok a Netflixen ilyen játékot telepíteni, én még nem próbáltam, de aki próbáltátok és van vele élményetek, nyugodtan írjátok meg kommentbe. Én még ezt egyébként nem próbáltam ki, de majd lehet, hogy megteszem később. Na, akkor nézzünk még egyéb alkalmazásokat. Kicsit szokatlan ez az új húzogatás, ugye iPhone telefon után biztos, hogy megszokott lehet, viszont a menühöz ugyanúgy felfelé kell csúsztatni, ezért van egy kis akadozás nálam néha, de ez az én hibám, nem a tablet hibája. A TikTok természetesen futni fog rajta, én még nem jelentkeztem be, de egyébként semmi gondotok nem lesz vele. Használtam már egyébként, közben egyszer a rendszert reseteltem, majd azt is elmondom, hogy miért. Amit még tudnotok kell, hogy ugye nyilván itt üzenetkezelés, illetve telefonálni is lehet a tablettel, mivel az LTS verzió, úgyhogy tehát SIM-kártyánk van, viszont telefonálni kihangosítva fogunk tudni, ugyanis itt a hangszórókon fog szólni a hang. Itt láthatjátok a YouTube-ot, és itt mindjárt mutatok nektek két videó mintát, ahol is megláthatjátok, hogy kb. Hogyan kezeli a videókat. 1080p-ben tudjátok szintén nézni itt is a videókat, tehát nem tudjátok használni a 2K-t, annak ellenére, hogy mint mondtam, a gyártó 2K-snak mondja a kijelzőjét, ez gyakorlatilag 1200p-t jelent, mint már mondtam, viszont ez a 1080p tökéletesen elég, a betekintési szögek jók, a színek jók, nézzük a Costa Rica 4K-s videóját 1080p-ben, teljesen jó minőségű lesz. Mindjárt itt láthatjátok egyébként, és
Én azt gondolom, hogy teljesen korrekt, gyorsan buffere, itt sincs akadozás, a kép minősége szerintem rendben van, IPS kijelző az nem mondható sosem rossznak szerintem, úgyhogy még tudunk fényjelőt is adni, itt 50%-on volt, és így néz ki kb. Fullon a történet. Szerintem a kép magáért beszél, már amennyit kamerán keresztül át lehet adni. Ebben a kijelzőben szerintem nem fogtok csalódni, ettől már csak a AMOLED panel lenne egy fokkal jobb, de hát az nagyon ritka még itt a középszegmensben. Én igazából nem is láttam, tehát itt az IPS is egy kiemelkedő történet mostanság. Úgyhogy nézzünk meg további alkalmazásokat. Hát mindig felmerül a kérdés, hogy mik vannak még rajta. Rengeteg mindent bemutathatnék. Természetesen ilyen hangrögzítő, ilyesmiket megtaláltok, ami tökéletesen működik. Jó egyébként a mikrofonja is, jó minőségben vesz fel. Úgyhogy ezzel semmi problémátok nem lesz. Van egyébként FM rádió is a tabletem, nagy némi meglepetésre. Viszont, hogyha azt akarjátok használni, akkor mindenképpen jack csatlakozót kell csatlakoztatnotok, vagy valami headsetet, mert az lesz ugye az antenna része, de egyébként egy netes rádióval ezt ki tudjátok kerülni. Nos, hát én használok ilyen időjárás alkalmazást, ezt bárki le tudja tölteni a Play áruházról. Itt most nekem Budapest mutat ki, de mindjárt pozícionálunk egyet, nyomjunk rá a GPS-re, és akkor itt azonnal láthatjátok, hogy Nyíregyházán vagyunk, 9 fok van jelenleg, és hát ugye kicsit esős, borús az idő. Ez egy teljesen jó alkalmazás, bármilyen Android telefonja gyakorlatilag le tudjátok szedni. Na de nézzük meg, hogy mit tudunk még kisajtolni itt a témából. Próbáljuk ki akkor a kamerát, ami egyébként mindig nagy kérdés. A tableten nem sűrűn szoktak kamerázni, de ha mégis, akkor itt van egy 8 megapixeles hátlapi kameránk, ami autofókuszos, illetve egy előlapi kameránk, ami szintén 8 megapixeles, az viszont csak fix fókuszos. Van nekünk portré módunk, úgyhogy nézzük meg, hogy milyen képet tudunk csinálni a tablettel. Megpróbálok egy pár képet itt bent csinálni, illetve kint szabadtéren is. Nos, hát ez lenne az eredmény. Itt láthatjátok, hogy dolgozik a kamera. Hát azt gondolom, hogy elfogadható, hogy nyilván a tabletek nem erről híresek, hogy jó minőségű felvételeket készítenek, viszont azért egy 8 megapixeles autofókuszossal lehet csinálni valami kihozható tartalmat. Szerintem mondjuk azt, hogy elfogadható ez a téma. Itt már szabadtéri képet láthattok, és itt van egy kis zoomolás is, amit természetesen szoftveresen tud csak a készülék, és akkor itt a Nyíregyházi stadion építésében pillanthatunk bele egy picikét, illetve csináltam egy kis tesztvideót. Ilyen videót vesz fel a Lenovo M10 Plus harmadik generációs tabletje. Nos, és akkor mivel megnéztük a kamerát, ilyen videót és képet csinál a készülék maga, akkor nézzünk meg mondjuk néhány alkalmazást, de még mielőtt rátérnék, megmutatom nektek az akkumulátort, ami nagy erőssége a készüléknek. 7700 mAh-ünk van, ez elég hosszú használatot fog nekünk adni, olyan 12 óra kijelző időben kell gondolkodnunk. Itt láthatjátok is, hogy nálam én kb. Olyan 3 napja használom egy feltöltéssel, és jelen pillanatban ugye 4 óra 20 perces képernyő időnk van, hát itt főleg játékok voltak benne, illetve sok mindent le kell töltenem, úgyhogy igénybe volt véve, és mint láthatjátok, még így is 45% maradt az akkumulátorból, úgyhogy ez bő 10-12 órás kijelzőidő lehet, ezt majd a gyártó is megerősíti a specifikációkban. És akkor fontosabb téma, már mint valakinek, számomra annyira nem. Nézzük meg a játék témát. Hát a Fortnite az egy eléggé gépigényes játék, itt még a tablet telefon vonalon is. Nekem nem sikerült elindítanom, így gyorsítva láthatjátok a felvételt, hogy folyamatosan töltögetett. Mármint nem a játékot magát, mert azt már letöltöttük. Nyilván ez az indítási képernyő lenne, és itt folyamatosan lelauncholt ugye az alkalmazás, úgyhogy ha Fortnite-ozni szeretnétek ezen a tableten, valószínűleg nem fog menni. Én nem voltam teljesen türelmes, úgyhogy ennyit erről, nekem nem sikerült elindítanom, különben szívesen bemutattam volna nektek. Telepítettem több játékot is, akkor nézzük meg mondjuk az Asphalt 9-et. Hát alacsony beállításon természetesen pöcre fel fog menni, talán egy akadást éreztem a játék közben.
de lényegében be fogom nektek tudni mutatni, hogy milyen képet fogtok látni, hogyha a Lenovo M10 Plus tablettel el fogjátok ezt indítani. Töltöget ugye a játék, és akkor itt indítsunk el egy játékmenetet. Én első körös leszek, úgyhogy nekem majd fog tenni javaslatokat, hogy mit, hogy merre. Természetesen a játék az mindig jobban tudja, hogy mit, hogyan kéne csinálnunk. Nyomjunk egy Next-et, és akkor mindjárt indul nekünk a játék. Jó, kiválasztjuk az autót is, és akkor egy play-jel indulhat a szórakozás. Én egyébként nem annyira szoktam játszani, úgyhogy bocsássatok meg, hogyha nem pro gamer videót fogtok most itt látni. A lényege annyi, hogy megmutassam, hogy hogyan néz ki, hogyha ezt a játékot mondjuk a M10 Pluson próbáljátok futtatni. És akkor itt mindjárt jön a start. 3, 2, 1. Indulhat a játék. És hát ezt fogjátok látni itt. Hát nem rossz igazából a minőség, nyilván alacsony grafikán megy, de hát a tabletek hardware az sosem olyan erős, vagy csak nem Apple tabletekről beszélünk. Hát nagyon megragadunk mindig itt a középszintén. Egyébként én ezt nem is értem igazából, hogy miért nem kap egy erősebb hardware-t. Ha kapott volna egy régebbi Snapdragon 865-öt, simán pöcölöf elment volna minden játék, és azért biztos van még valahol raktáron belőle, úgyhogy én nem értem igazából, hogy miért nem tesznek bele egy erősebb, igényesebb hardware. Általában az androidos tabletek jóval gyengébbek. Ha a Samsungos vonalat nézitek, akkor ott is látjátok, hogy akár olyan processzort is láttok, ami telefonnál nem is találkoztok vele, általában ilyen gyengébb szokott kapni. Ez is kb. Egy több éves telefonnak a középszintű hardware-ének felel meg, ez a Snapdragon 680, de arra elég, hogy ezt a játékot futtassa. Na de nézzünk meg akkor egy újabb játékot, Stumble Guys. Hát ez is elég népszerű manapság, én nem annyira értek hozzá, de azért indítok itt gyorsan, rögtönzünk egy ilyen gameplayt. Miután bejelentkezünk, a játék kiválaszt nekünk egy pályát, ha jól emlékszem így működik, és aztán pedig bohóckodunk egy kicsit, de a lényegen mindig csak annyi, hogy megmutassam nektek, hogy hogyan működik a játék egyébként rajta. Ez pöcröf megy egyébként, aki ezzel szeretne játszani, annak sikere lesz. Megpróbálunk elindulni, főleg akkor, hogyha nem az ugrást nyomjuk, hanem ténylegesen megpróbálunk elindulni, de mint mondtam, én nem vagyok egy nagy gamer, a srácaim szoktak ezzel játszani, úgyhogy lényegében ennyi, viszont tökéletesen működik rajta, itt láthatjátok, hogy minden rendben van. És akkor nézzük meg a hangját, hogy milyen hangot képes leadni a maga a készülék. Adjunk rá egy kis hangerőt. 100%-ra. Hát nem tudom mennyire adta vissza, de egyébként nagyon jó minőségben szól mind a 4 hangszóró, ami a tabletünkön van. És akkor itt gyorsan körbe mutatom egy kicsit a történetet, itt láthatjátok, hogy mi merre van, ezeket elmondtam az elején, lényegében minden megtalálunk rajta, USB-C csatlakozónk van, 3,5 mm jack csatlakozónk, szintálcánk, illetve van még bekapcsológombunk, hangerőszabályzónk és 4 darab hangszórónk, illetve mikrofon még mellette. És ha tovább megnézzük, akkor mindjárt lesz egy kis leírása a hardware-ről. Az enyémé a Snapdragon 680-as verzió, és egyébként 10,6 colos a maga a kijelző, ami 2000x1200, ez a gyártó szerint 2K-nak felel meg. Android 12 van rajta, de hamarosan érkezik az Android 13, legalábbis 2023-ra ígérik. Ugye a kijelzőt azt mondtam, hogy IPS, 400 nit fényelőre képes, nekem 4 GB RAM van benne, bár itt 6 GB-ot ír a gyártó oldala a Qualcomm Snapdragon verzióval, ez nálam nincs meg. 12 óra üzemidő az simán meg lesz vele, webböngészésnél az 14. Ha a gyári töltővel töltitek, az több mint 4,5 óra, viszont hogyha szereztek egy 20 wattos töltőt, akkor az a 2-2,5 órát simán fel tudjátok tölteni. A háttértár, mint mondtam, 128 GB
GB, és ezt lehet bővíteni memóriakártyával. A 4 hangszóró Dolby Atmos technológiával felszerelve, van mikrofonunk, 8 megapixeles autofókuszos kameránk van hátul, elő pedig egy fix 8 megapixeles kameránk. A tablet méretét itt láthatjátok, illetve az, hogy 465 g. Szenzorokból gyorsulásmérő, giroszkóp, környezetfényérzékelő, hallhatásérzékelő, rezgőegység, de az csak az RTL verzióban van. Vihar, szürke és délkék színben lehet kapni. Itt pedig láthatjátok, hogy Wi-Fi jött, Bluetooth 5, Wi-Fi Direct, Display, GPS GLONASS, a GPS az viszont csak az RTL változatoknál van, az enyémben van természetesen, és itt a GSM verziókat láthatjátok, illetve az, hogy még a biztonságra hozzátenném azt, hogy arcfeloldást tudtok beállítani, illetve kódot vagy jelkódot, nincsen rajta új lenyomat olvasó. Én annyira nem láttam annak a hiányát, nem is tudom, hogy hova lehetne úgy pozícionálni, hogy mindig kézre essen, de lényegében itt ennyi lenne ez a tablet. Én azt gondolom, hogy tudom nektek ajánlani, mert szerintem ez az egyik legjobb ajánlat, amit most lehet kapni itt a piacon. Belőve az árát olyan 100 000 és láttam, 100 és 125 000 forint környékére lőném be. Itt például 2 boltot is láttok, ahol 122-ig meg tudjátok rendelni. Ez egy jó tablet, jó akkumulátorral, jó kijelzővel és jó hanggal, és hát a hardware az pedig itt a tablet szférában abszolút azt mondom, hogy középosztálybeli, úgyhogy nagyjából el tudtok futtatni rajta bármit. Szerintem egy nagyon jó vétel így 2022 és 2023-ban is, és hamarosan érkezik rá az Android 13. Szóval ennyi lett volna az én véleményem, maximálisan tudom nektek ajánlani, ebben a kategóriában szerintem az egyik legjobb vétel. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen iratkozz fel, illetve nyomj egy lájkot, ha neked is van ilyen tableted és van bele tapasztalatod, akkor pedig írd meg nyugodtan kommentben, szívesen várom őket, és találkozunk a következő videóban hamarosan, sziasztok!